Sziasztok! Solymosi Gábor független hitelszakértő vagyok. 2021 nyarán készült egy YouTube videóm az akkor elérhető család- és otthonteremtési támogatásokról. Azt az előadást ma már csak azoknak érdemes meghallgatnia vagy megnéznie, akiknek a múlt kutatása, a munkája vagy éppen a hobbija. 2024. január 1-ével ugyanis nagyon jelentős változások történtek. Korábbi támogatások nagy mértékben alakultak át, és újak is bevezetésre kerültek. Ez a mostani videó a korábbi csokot felváltó Csok Plusz hitelprogramot fogja részletekbe menően bemutatni nektek. Terveim szerint külön videó vagy videók készülnek majd falusi csokról, babaváró kölcsönről és az egyéb lakhatáshoz kapcsolódó állami támogatásokról. Még mielőtt azonban a Csok Plusz hitelprogram részleteibe elmerülnénk, érdemes 2 lépés hátralépni és kiértékelni azokat a változásokat, amik 2023-ra 24-re fordulva történtek a korábbi Csok kivezetésével és a Csok Plusz hitelprogram megjelenésével, és megnézni azt is, hogy ezek a változások milyen hatással voltak a lakáshitelpiacra. Engem az ilyen távlatosabb kérdések mindig nagyon érdekeltek és érdekelnek, de nem mindenki van így ezzel. Ha téged csak a kedvezménnyel kapcsolatos tudnivalók érdekelnek, nyugodtan pörgess bele a videóba, a timestampekkel ellátott tartalmi jegyzéket megtaláljátok a videó alatt. A lakás célú támogatásokról falusi csok nélkül egy eleget készíteni akár túl szűk perspektívának is tűnhet, de nem feltétlenül az. A falusi csoknak a Csok Pluszhoz képest ugyanis egy sokkal szűkebb célpiaca van, sokunk számára ugyanis, akiket a munkájuk, gyermekeik iskolája városokhoz köt, nem valós alternatíva egy csökkenő lakosságszámú kis településre költözés. Nézzük meg tehát, hogy miben változott a családok otthonteremtési kedvezménye. A 2 legfontosabb változással kezdeném. Az első, vállalt gyermek nélkül nincs többi állami támogatás. Korábban csak meglévő gyermek után is lehetett csokot igényelni, 2024-től legalább egy vállalt gyermekre mindenképpen szükség van. Korábban meglévő gyermekek után ugyanolyan mértékű támogatás járt, mint vállalt gyermekek, és később megérkező gyermekek után ez is megváltozott. 2024-től a meglévő gyermekeket csak a maximálisan igényelhető kamattámogatott hitel megállapításakor veszik figyelembe. A vissza nem térítendő állami támogatás csak az igénylés után született gyermekek után jár. A másik fundamentális változás, hitel nélkül nincs többé állami támogatás. A régi csok esetében a vissza nem térítendő támogatás volt a központi támogatás, és voltak az ehhez kapcsolódó egyéb kedvezmények, kamattámogatott hitel, illetékmentesség, áfa visszatérítés. Ezek csak a központi támogatás sikerrel igénylők számára voltak elérhetőek. Az új rendszerben megmaradt a központi és kapcsolt támogatásokra épülő szerkezet, a kamattámogatott hitel és a vissza nem térítendő támogatás azonban helyet cserélt egymással. A hitel lett az a támogatás, amely nélkül nincs 10 milliós támogatás, és nincs illetékmentesség sem. A harmadik változás nagy részt az előző 2 változásnak betudhatóan, vagyis hogy a központi támogatás egy hiteltermék lett, és hogy egy vállalt gyermekre mindenképpen szükség van az igényléshez, a potenciális jogosultak körét 2024-től jelentősen szűkítette. Nézzük meg, kik és miért eshetnek ki a támogatotti körből az új rendszerben. A legnépesebb lemaradó csoportot azok a házaspárok jelentik, akiknek vannak meglévő gyermekeik, de további gyermekvállalást nem terveznek. A 41 évnél idősebb feleségek és férjeik akkor is lemaradnak a támogatásról, ha vállalnának még gyermekeket.
2025 évéig van felmentés ezen szabály alól a 12 hetes magzattal rendelkező szülők számára. Az első közös lakásvásárlók esetén 80 millió forintnál, nagyobb lakásba költözők esetén 150 millió forintnál magasabb vételára vásárlók vagy építők szintén kiestek a támogatotti körből. Az egyedülálló szülők, élettársi kapcsolatban élők szintén nem igényelhetnek CSOK+-t. Az élettársak ahhoz a többelemi csoporthoz tartoznak, akik támogatott személyé válhatnak, de ehhez valami olyat kell tenniük, amik a CSOK elvárások nélkül nem feltétlenül tennének meg, konkrétan ebben az esetben az igénylés előtt összeházasodna. Az elmúlt években sok olyan házaspárral találkoztam, akik terveztek további gyermeket, vagy gyermekeket, de csokot mégiscsak a meglévő gyermekek után igényeltek. Ők mostantól vagy lemondanak az állami kedvezményekről, vagy mégis vállalnak legalább egy további gyermeket, annak ellenére, hogy a vállalásuk teljesülése nem csak az ő szándékaikon múlik. 2024-ig hitel nélkül is lehetett csokot igényelni, így azok is jogosultak voltak visszanemtérítendő támogatásra és kapcsolódó kedvezményekre, akik nem akartak hitelt felvenni. Ők mostantól vagy lemondanak az állami támogatásról, vagy terveikkel ellentétesen mégis kénytelenek lesznek eladósodni. A következő csoport tagjai nagyon is akarnak hitelt felvenni, de nem kapnak, mert nem hitelképesek. 2024-től a hitelfelvételi szándék mellett a hitelképesség is kvázi jogosultsági szemponttá lép elő. A negatív KR listán szereplők például nem csak a hitelpiacról szorultak így ki, hanem sok jogosultságukat is elveszítették. Rajtuk kívül a munkahelyet váltók, túl sok adóssággal, rossz hitelmúlttal rendelkezők szintén sok milliós állami támogatásról maradhatnak le, ha rosszul időzítik a lakásvásárlásukat. Számukra ugyanis az jelenthet megoldás, ha először megteremtik a hitelképességük feltételeit, és csak ezután igényelnek hitelt. Azok többsége, akik jogosult a támogatásra, többet kap, mint korábban. A vállalt és meglévő gyermekek szinte minden lehetséges leosztása mellett több állami forrás jut a jogosultaknak 2024-től, mint előtte. Fontos változás az is, hogy a visszanemtérítendő támogatásokat nem előre adják oda, csak a második, harmadik, többedik gyermek megszületése után. És csak azoknak jár, akiknek a jogosulttá válás időpontjában még van fennálló CSOK+ hitele, ugyanis a támogatás csak ezen hitel előtörlesztésére fordítható. Vállalt gyermekek esetén eddig is volt életkori megkötés az igénylőkkel kapcsolatban. 2024-től csak vállalt gyermekek esetén beszélhetünk CSOK-ról. Az életkori megkötés is szűkült. Korábban úgy is lehetett csokot igényelni, ha csak az apa volt 41 évesnél fiatalabb. 2024-től az anyuka életkora számít, ahogy már elhangzott, 2025. december 31-ig ezen életkori megkötés alól mentesülnek azok a családok, ahol a 12 hetet betöltött várandóság fennáll. A csokhoz kapcsolódóan új ingatlanok építéséhez és vásárlásához elérhető áfa visszatérítési támogatás 2024-től nem lett meghosszabbítva, kivéve a kiemelt kis településeken falusi csokigénylés esetén. A tulajdonszerzési illeték elengedése azonban továbbra is jár a CSOK+ sikerrel igénylők számára. Megszűnt a különbségtétel támogatási összegek és alapterület elvárások tekintetében is az újépítési és használt ingatlanok között. Valamint használt különálló családi ház vásárlásánál, építésénél, bővítésénél növekedett a minimálisan elvárt alapterület. Ezzel végigvettük a legfontosabb változásokat,
Nézzük meg, milyen hatása volt és van a hitelpiacra az új támogatási rendszernek. A dián látható sejtelmes felsorolás hamarosan értelmet nyer a hozzájuk fűzött kommentár révén. A Csok Plusz bevezetése egyértelműen növelte a hitelkeresletet. Bevezetése óta eltelt időben minden lakáshiteligénylés több mint egynegyedéhez Csok Plusz igénylés is kapcsolódik. Támogatást igénylők mindannyian vesznek fel hitelt, mert hitel nélkül nincs is támogatás, a támogatásról pedig a jogosultak többsége semmiképpen nem szeretne lemaradni. Azt is tapasztalom, sokan vannak olyanok, akik kifejezetten a támogatások miatt vesznek lakást, anélkül nem is költöznének. Ez szintén a hitelkeresletet növeli. A legjelentősebb keresletet növelő hatását azáltal fejtette ki a Csok Plusz, hogy nagyon sok jövőbeli hitel és lakáskeresletből jelenlegi keresletet csinált és csinál. Ráadásul 3 különböző módon is kifejti ezt a keresletet előrehozó hatását az új rendszer. Ezt hadd fejtsem ki bővebben. Első ilyen szívó hatásról már egyértelműen múlt időben beszélhetünk, mert 2023 utolsó hónapjaira és heteire volt jellemző, hogy azok, akik 2023-ban még igen, 2024-ben azonban már nem voltak jogosultak állami támogatásra, azonnali keresletként jelentek meg a hitelpiacon. Sok olyan párnak működtem én is közre a Csok igénylésében, akik a saját elmondásuk szerint úgy tervezték, hogy csak később, akár 1-2 év múlva vesznek lakást, de nem akartak lemaradni az állami támogatás lehetőségéről, és ezért előre hozták 2023 végére a hiteligénylésüket. A másik tényező, ami a jövőbeli keresletet a mostba előre hozza, és hozza a mai napig, az a várakozás, hogy az ingatlanárak többek között a magas állami támogatások miatt továbbra is nőni fognak. Ezért nagyon sokan úgy gondolják, hogy jobban megéri most lakást venni, mint később. Ez a várakozás ráadásul nem csak az állami támogatásokra, pályázókra igaz, hanem azokra a lakásvásárlókra is, akik nem jogosultak Csok Pluszra. A harmadik szivattyú hatás a Csok Plusz igénylési feltételeiből és a gyermekvállalási támogatás sajátosságaiból fakad. Nevezetesen azon házaspárok számára, akik babát akik babát várnak, rendkívüli mértékben megnőtt a tétje annak, hogy a baba megérkezése előtt vagy után igényelnek egy Csok Plusz. Konkrétan, ha legalább 2 gyermeket terveznek, akkor pont 10 millió forint a különbség az állami támogatás összegében, az időzítés függvényében. Akik pedig csak 1 gyermeket vállalnak, azok számára a baba megszületése előtt vagy soha a 2 alternatíva, már ami a Csok igénylést illeti. Biztos, hogy rengeteg olyan babát váró pár van, akik nincsenek tisztában Csok Plusz ezen sajátosságában. Ha hallgatod ez az előadás, és van olyan ismerősöd, akik érintettek ebben a kérdésben, kérlek segíts eljuttatni hozzá ezeket az információkat. A kereslet növekedése mellett az átlagos hitelösszeg növekedése is nagy részben a Csok Plusz bevezetésének köszönhető, és ennek is több eredője van. Az első ilyen hatás szoros összefüggésben van az előbb tárgyalt, időben előrehozott kereslettel. Ugyanis akik most vásárolnak, kevesebb önerővel rendelkeznek még, mint 1-2 év múlva tették volna. Olyanok is sokan vannak, akiknek megtakarításaik magas hozammal bíró állampapírokban vannak, és ezért csak a minimálisan szükséges saját forrást teszik bele a Csok Plusz miatt időben előrehozott vásárlásukba. A korábbi Csok esetén is tapasztaltam, hogy sok olyan ügyfél volt, aki akár hitel nélkül is meg tudta volna venni a kinézett ingatlant, de a 3%-os kamatú hitelt, ha már jogosult volt rá, mégsem akarta otthagyni az asztalon.
2024-től 15-ről 50 millióra nőtt a maximálisan igényelhető kamattámogatott hitel összege. Ez megint csak a hitelösszegek növelése irányában hat. A Csok Plusznak a piaci hitelekhez képest alacsonyabb kamata van, és ennek köszönhetően több hitel fér bele ugyanabban a jövedelmi keretbe, azoknál az ügyfeleknél, akik a maximális hitelösszeget célozzák meg. Ilyen hitelfelvevő is viszonylag sok van. Ők jellemzően nem azért vesznek fel sok hitelt, mert pénzügyileg felelőtlenek vagy szeretnek magas kockázatot vállalni, hanem egy későbbi ingatlanadásból vagy állampapír kifizetésből terveznek jelentős összegű előtörlesztést. Most, hogy a vásárlások miben létét és a Csok Plusz hitel piaci hatásait megismertük, kezdjük el a vizsgálatunk tárgyának részletes bemutatását. Ahogy arról már volt szó, a Csok Plusz hitelprogram 4 állami támogatásból épül fel. A központi támogatás a Csok Plusz hitel, aki erre jogosultnak és hitelképesnek bizonyul, az tulajdonszerzés illetékmentesen vásárolhat, akár többször 10 millió forint állami támogatásban, és 1 évig teljes törlesztési moratóriumban részesülhet. Mind a 4 kedvezményről részletesen fogunk beszélni, de kezdjük a központi támogatással, a Csok Plusz hitellel. A dián a legfontosabb számszerűsíthető paramétereit láthatjátok a kamattámogatott hitelnek, ami egy olyan kereskedelmi bankok által nyújtott jelzálog alapú lakáshitel, amelynek a kamatából maximum 3%-ot a hiteligénylők fizetnek, az azon felüli részt pedig az állam fizeti meg, azzal a feltétellel, hogy a támogatás fejében vállalt gyermek vagy gyermekek kellő határidőben megszületnek. A Csok Plusz számos igénylési feltétel megörökölt a korábbi Csok támogatástól. Ezeket is megnézzük majd, de előbb legyen szó a Csok Plusz specifikumokról, csak sikerült kimondani, kik igényelhetik. Olyan házaspárok, ahol a feleség nem töltötte be a 41. életévét, és legalább egy gyermeket terveznek még a kamattámogatott hitel sikeres igénylése után. A 12. hetet betöltött magzatot is vállalt gyermekként kell figyelembe venni, sőt, a Csok Plusz igénylése után született gyermek mindenképpen vállalt gyermeknek minősül, akkor is, ha a folyósítás már a születés utánra esik. Az igénylők nem szerepelhetnek a rossz adósok listáján, és hitelképesnek kell bizonyulniuk a kiválasztott pénzintézetnél. Ha csak plusz 1 gyermeket vállalunk, és ő már 12 hetes magzatként úton van, akkor annak kockázata nélkül igényelhetjük a Csok Plusz hitelt, hogy később a vállalt gyermekszám nem teljesülése miatt esetleg vissza kellene fizetnünk a kamattámogatást. Mennyit igényelhetnek? Ezt a meglévő és vállalt gyermekek összege határozza meg. 1 gyermek esetén 15 millió, 2-nél 30 millió, 3-nál vagy többnél 50 millió forint a maximálisan igényelhető hitelösszeg. Fontos itt is hangsúlyozni, hogy 1 vállalt gyermek mindenképpen feltétele az igénylésnek, a meglévő gyermekek számától függetlenül. A vételár és a hitelképesség határai természetesen szűkebb keretet is szabhatnak a maximálisan igényelhetőhöz képest. Milyen célra igényelhető a kamattámogatott hitel? Lakás vagy családi ház építéséhez, vásárlásához, vagy meglévő lakás bővítéséhez, vagy vásárlásra és bővítésre együtt. A hitel nem igényelhető többek között, például telekvásárlásra, felújításra, korszerűsítésre, vagy meglévő hitel kiváltására sem. Lakásbővítésnek azokat az építési munkálatokat tekintjük, amelynek eredményeképpen legalább egy 12 négyzetméteres lakószobával nő az ingatlan hasznos alapterülete.
A tetőtérbeépítés, emeletrábítépítés bővítésnek minősül, az ingatlan alapterületét nem növelő belső átalakítások, átépítések nem. A vonatkozó kormányrendelet lehetővé teszi a vásárlás és bővítés egy csokinigénylés keretében történő összevonását, oly módon, hogy csak a bővítés után felel majd meg az ingatlan a csok alapterületre vonatkozó elvárásainak. A kamattámogatott hitelből megvásárolt ingatlan nem lehet olyan lakás, amelynek 5 éven belül már voltunk korábbi tulajdonosai. A lakás vételára vagy bekerülési költsége nem haladhatja meg első közös lakásszerzők esetén a 80 millió forintot, egyéb esetben a 150 millió forintot. De kit tekintünk első közös lakásszerzőnek? Azokat a házastársakat, akik kölcsönkérelmük benyújtásakor vagy az megelőzően sem rendelkeztek Magyarországon ugyanabban a lakásban mindketten tulajdonjoggal. Fontos szabály, hogy a nagyobb lakásba költözők esetén meg kell haladnia a most vásárolt ingatlan értékének a meglévő vagy 2 éven belül eladott ingatlanét, és ezt a pénzintézet értékbeeséssel vagy a vonatkozó adásvételi szerződés bekérésével ellenőrzi is. Az, hogy mennyivel haladja meg nem számít, nem korlátozza a maximális csok plusz hitel nagyságát. A dián láthatjátok az alapterülettel kapcsolatos elvárásokat is, ahogy már elhangzott, bővítési cél esetén a bővítés után kell az ingatlannak megfelelnie ezeknek az elvárásoknak. Különálló lakásnak azt az ingatlan tekintjük, amelynek van közös fala és vagy tetőszerkezete egy másik lakással. Hiába társasházi lakás a földhivatali besorolás, ha ez nem teljesül, akkor csok plusz szempontjából különálló háznak kell tekintenünk. Gyermekvállalással kapcsolatos szabályok szintén láthatóak a határidők a dián. Mi történik akkor, ha a gyermekek nem érkeznek meg kellő határidőben? Ebben az esetben a vállalt, de meg nem született gyermekek után az állam által addig kifizetett kamattámogatást vissza kell fizetni, büntető kamattal növelten, plusz a későbbiek vonatkozásában a hitelt a normál állami támogatással nem csökkentett kamatával kell tovább fizetni. A büntető kamata mindenkori jegybanki alapkamat plusz 5%-pont. Ez rendkívül magas. Azoknak, akik megtisztelnek bizalmukkal, és az én közreműködésemmel igényelnek lakáshitelt, nagyon szívesen kiszámolom, hogy mennyi plusz költséggel kell számolniuk, hogy ha a tervezett gyermekek nem születnek meg kellő határidőben. Komoly gyermekvállalási szándék nélkül nem érdemes csak plusz hitelt igényelni, akinek pedig a komoly szándék ellenére sem valósulnak meg ez irányú tervei, annak mindenképpen érdemes lesz olcsóbbra cserélnie a kamattámogatás elveszítő hitelét. Azon házaspároknak viszont, akik gyermekeket várnak, és vásárolnak, építenek, bővítenek, akkor is érdemes megfontolniuk ezen kamattámogatott hitel felvételét, ha egyébként hitel nélkül is meg tudnák valósítani lakáscéljaikat. Nézzük meg a hitel legfontosabb kondícióit is. A hitel kamattámogatással csökkentett kamata maximum 3% lehet, jelenleg 2 olyan pénzintézet van, amely ennél is kedvezőbb kamattal kínálja a csok plusz hitelt. A kölcsön teljes futamidejének legalább 10 évet el kell érnie, maximum 25 év lehet. Az első évben csak kamatot fizetünk, tőkét nem törlesztünk. A kölcsön előtörlesztési díja pedig nem lehet több, mint 1%. A hitel egyszeri költségeit is keretek közé szorítja a kormányrendelet, az erre vonatkozó korlátokat szintén megtaláljátok a dián, ha alaposan megnézitek. Szeretném, hogy alaposan megnézzétek, ezért szóban nem is ismertetem ezeket.
Fontos tudnivaló, hogy a hitelképesség biztosítása vagy magasabb hitelösszeg elérése érdekében sem vonható be plusz adóstárs, viszont a csok plusz hitel mellett igényelhető nem kamattámogatott hitel is, ahol már bevonhatunk adóstársat, ha nem is mindegyik banknál. Ezáltal pedig lehetővé válhat a magasabb hitelösszeg felvétele is. Az új támogatás megörökölte a korábbi csok nagyon sok támogatott személyekkel és ingatlannal kapcsolatos elvárásait. A DIA-n olyan igénylési feltételeket láttok, amelyeket már a csok támogatásnál is érvényben voltak. Ezek közül azt a szabályt emelném ki, aminek mostantól megnő a jelentősége a 80 és 150 milliós határ bevezetése miatt. A vételár és az értékbeeső által megállapított piaci érték között maximum 20% eltérés lehet. Ez a szabály hivatott megakadályozni, hogy a vevő és az eladó egymással összejátszva az adásvételiben a ténylegesnél alacsonyabb összeget szerepeltetve teremtse meg a kamattámogatott hitel igénylésének a lehetőségét. Az ingatlannal kapcsolatos elvárások nem változtak, kivéve a használt különálló családi ház minimális alapterülettel kapcsolatos határait. A leggyakoribb okok, ami miatt tapasztalatom szerint egy ingatlant nem szoktak csok igénylésre alkalmasnak találni, a következők. Gyakori, hogy történt a múltban egy olyan hozzá vagy ráépítés, ami után nem kapott használatba vételi vagy megmaradási engedélyt a lakás családi ház. Ezt a megfelelő engedélyek csok igénylés előtti beszerzésével orvosolni lehet. Azt viszont nagyon szűk keretek között lehet csak kezelni, ha a tényleges hasznos alapteret alacsonyabb, mint a minimálisan elvárt. A 2 vagy 3 gyermeket vállalók még dönthetnek úgy, hogy csak egy vállalt gyermek után igényelnek támogatást, és elfogadják az alacsonyabb maximális kamattámogatott hitelösszeget. A csak egy gyermeket vállalók által kinézett háznak vagy lakásnak azonban mindenképpen meg kell felelnie a meglévő és vállalt gyermekeket is figyelembe vevő minimális alapterületnek. Nem mondhatjuk például azt, hogy köszönjük, de az egyik meglévő gyermeket ne vegyék figyelembe a csokigényléshez, és így az alacsonyabb alapterület elvárás vonatkozzon a mi igénylésükre. Átalakítás, felújítás alatt lévő ingatlanra csak a munkálatok végeztével lehet állami támogatást igényelni. Ugyanez a helyzet, ha egy új ingatlan esetén magánszemély az építtető, vagy nem az alapozástól kezdődően teljesen új ingatlan épül, hanem átépítenek egy meglévőt, akkor az ingatlan az állami támogatás szempontjából használatnak minősül, így szintén csak a munkálatok végeztével és az ingatlan földhivatali feltüntetése után igényelhető csok. Tételezzük föl, hogy az összes igénylési feltételnek megfeleltünk, mi és az általunk vásárolni kívánt épített vagy bővített lakóingatlan is. Mégsem lehetünk még biztosak benne, hogy megkapjuk a támogatást. Nem elég ugyanis az igénylési feltételeknek megfelelni, hitelt képesnek is kell bizonyulnunk annál a pénzintézetnél, ahol a hitelt igényeljük. Vannak olyan kritériumok, keretek, amelyek minden banknál kötelezően érvényesek, ezeket láthatjátok a dián. Arra azonban nincs szabály, hogy az egyes pénzintézetek nem lehetnek szigorúbbak, akár a jövedelmi, akár a fedezeti határokkal kapcsolatban. Ezen kívül pedig más különbségek is lehetnek, sőt vannak az egyes hitelintézetek bírálati gyakorlatában. Milyen jövedelemtípusokat, milyen feltétellel, milyen mértékben fogadnak el, mennyi önerőt várnak el, maximum mennyi idősek lehetnek az igénylők a hitel lejártakor, hogy csak néhány példát mondjak.
Van 2 olyan pénzintézet, amelyek a saját piaci kamatozású hitelénél gyakorolt bírálati kritériumain is szigorított a Csok Plusz hitel esetén. Az egyiknél az ingatlan érték arányában felvehető maximális hitelösszeg határát húzták meg alacsonyabban, ha az igénylők 2 vagy 3 gyermeket vállalnak. Egy másik banknál pedig a normál törlesztőrészlet helyett a kamattámogatás nélküli törlesztőrészettel számolnak a bírálat során. Az egyes bankok eltérő bírálati gyakorlata miatt nem csak az fordulhat elő, hogy az egyik finanszírozó kevesebb hitelt hagy jóvá, mint a másik, hanem az is, hogy az egyik pénzintézet simán jóvá hagy egy olyan hiteligényt, amit a másik élből elutasít. Minden lehetőséggel számolva 4 kimenete lehet a Csok Plusz igénylésnek. Elutasítják a kérelmet, mert valamelyik igénylési feltétel nem teljesül, elutasítják a kérelmet, mert a bank nem találja az igénylőket hitelképesnek. Harmadik, az igényelt hitelösszegnél alacsonyabb összegről ad a bank alternatív ajánlatot, az ideális kimenet pedig az, hogy megadják az igényelt hitelösszeget. Egy alapos előminősítéssel, előzetes értékbeeséssel, nagy pontossággal megjósolható az eredmény. A Csok Plusz hitelprogramnak nem a maximum 3%-os kamat a legfőbb vonzereje, hanem annak a lehetősége, hogy az igénylés után született második és minden további gyermek után 10 millió forintot az állam kifizet a fennálló Csok Plusz hitel tőketartozásából. Ezt a kedvezményt hívjuk gyermekvállalási támogatásnak. Az igényléskor vállalt gyermekszám és a gyermekvállalási támogatás között nincs olyan értelemben összefüggés, hogy a tartozás elengedés csak az előre vállalt gyermekek után járna. Minden utólag született gyermek után járhat. Azért fogalmaztam feltételes módban, mert a gyermekszámon felül van egy másik természetes felső korlátja minden egyes 10 milliós állami kifizetésnek. Nevezetesen csak annyi hitelt tudnak elengedni nekünk, amennyi fennálló tartozásunk az adott új családtag megszületésekor még van. Ha nincs hitel, nincs mit elengedni. Ha kevesebb van, mint 10 millió forint, akkor a támogatás a fennálló tartozással megegyező összegű. 2 gyermeket tervezőknek ezért nem érdemes 10 millió forintnál kevesebb hitelt felvenni, 3 gyermek esetén pedig 20 milliónál, és így tovább. A lehívható támogatás nagysága függhet többek között attól is, hogy mennyi hitelt igényeltünk, milyen futamideő hitelünk, mikor születik meg az adott gyermek, előtörlesztettünk-e korábban a hitelbe. Amennyiben a hitelt visszafizetjük, például azért, mert eladjuk a támogatással vett ingatlan, a további 10 millió forintos ingyenpénz lehetősége is elúszik. Több gyermek után több támogatás jár, ez az eddigi rendszerben is így volt, újdonság azonban, hogy aki több hitelt igényel és kap, annak több vissza nem térítendő támogatás járhat. Amennyiben van reális esélye további gyermekek érkezésére, nem érdemes a hitelt előtörleszteni, a 3%-os kamat mellett egyébként sem feltétlenül érdemes. A potenciális támogatás maximalizálását szem előtt tartva a lehető leghosszabb futamidőre érdemes Csok Plusz hitelt igényelni. Ezzel a támogatással kapcsolatban külön is érdemes hangsúlyozni, hogy csak a Csok Plusz hitelt sikerrel igénylők számára elérhető. Következő kapcsolt támogatás a kölcsönkérelem benyújtását követő első terhesség esetén a várandóság 12. hetétől a támogatott házaspár kérheti a törlesztés maximum 12 hónapra történő felfüggesztését. A szüneteltetés ideje alatt sem kamatot, sem tőkét nem kell törleszteni. A hitel futamideje annyival nő meg, amennyi biztosítja, hogy a törlesztő részlet ne emelkedjen. Az inflációnál alacsonyabb hitelkamat és a gyermekvállalási támogatás maximális kihasználása miatt is érdemes ezzel a lehetőséggel élni.
Csok pluszt és falusi csokot sikerrel igénylők számára, és csak az ő számukra továbbra is 100%-ban elengedésre kerül a vételár 4%-át jelentő tulajdonszerzési illeték. Ahogy azt a gyermekvállalási támogatásnál megtettem, itt is hangsúlyozom, hogy aki nem akar vagy nem tud lakáshitelt felvenni, az, ha csak nincs egyéb illetékmentességet biztosító körülmény, akkor nem mentesül az illetékfizetési kötelezettség alól. A gyermekvállalási támogatás az igénylés után vállal a gyermekek megszületése után jár, az illetékmentesség viszont előre az igényléskor. 150 milliót meghaladó vétel esetén pedig nincs Csok plusz, és nincs illetékmentesség sem. Két érdekességről még hadd szóljak. Az első. Azon házaspárok, akiknek ezidáig nem volt közös tulajdonú ingatlana, megtehetik még a hiteligénylés előtt, hogy megteremtik a korábbi közös ingatlan meglétével kapcsolatos feltételeket, akár egy családon belüli ajándékozással. Tulajdoni hányaddal, illetve a tulajdonszerzés időpontjával kapcsolatban sincs extra elvárás, azon túlmenően, hogy a csok igénylés előtt történjen. Így lehetővé válthat 80 millió forintnál drágább ingatlan megvásárlása is. A második érdekesség a Csok plusz szabályozásában. A Csok plusz hitelt bármikor 1%-os előtörlesztési díj mellett elő- vagy végtörleszthető. Ha a visszafizetéskor nem vizsgálják, hogy a vállalt gyermekek megszülettek-e, vagyis ha a gyermekvállalással kapcsolatos határidő letelte előtt valaki visszafizeti a kamattámogatott hitelt, akkor alacsonyabb költség mellett teheti ezt meg, mintha megvárja, amíg a rendelkezésre álló határidő lejárt. Végezetül engedjetek meg egy kis önreklámot, a dián az elérhetőségeimet láthatjátok, több mint 20 éve dolgozom független hitelszakértőként, napra készen ismerem a banki kondíciókat és folyamatokat, ügyfeleimtől semmilyen jogcímen nem kérek vagy fogadok el díjazást vagy költségtérítést, a kifolyósított hitelek után a finanszírozásban közreműködő banktól kapok jutalékot, ezt a jutalékot pedig sem közvetlen, sem közvetett módon nem háríthatják át pénzintézetek a hiteligénylőkre, sőt nagyon sok esetben tudunk olyan egyedi kedvezményt is elérni ügyfeleinknek, amit egy-egy bankfiókba besétálva nem biztos, hogy megkapnának. Amennyiben elfogulatlan lennék, akkor is azt mondanám, hogy minden hiteligénylés előtt állónak érdemes az elérhető legkedvezőbb hitelajánlatok elkészítésétől a hitel folyósításáig tartó folyamat során én és csapatom által nyújtott szolgáltatásokat igénybe venni. Köszönöm szépen a figyelmeteket!